Lakattay Károly vendége, Gergényi Péter, Budapest rendőrfőkapitánya. Hölgyeim és uraim, vendégem Gergényi Péter, Budapest rendőrfőkapitánya. Az a Gergényi Péter, kedves nézők, aki gyors, mint Jackie Chan, formányos, mint Columbo, bátor, mint Tarzan, szép, mint Erika C. Egy ember, aki miatt zokog egy egész megye, mert fájó szívvel vár, de Gergényi Péter otthagyta Bács-Kiskun, hiszen, ahogy Kossuth Lajos szokta üzenni, elfogyott a regimentje. Ez esetben azonban nem erről volt szó. A hazának, Budapestnek volt szükség olyan bátor, és már hősies, ha nem hősies, ugye nem túlzás azt mondani, hogy hősies férfiúra, aki Kossuth, Széchenyi és a Deák nyomdokain járva betegszik a Terminátorral, ha nem ő maga Rambo, de legalábbis Bruce Willis. Lakattay Károly nemrég himnuszt énekelt Gergényi Péter tiszteletére. A főkapitány bedugaszolta a fülét, így csak enyhe halláskárosodást szenvedett, de vajon hogy folytatódik a dicséret? Vajon miben más Gergényi Péter? Talán abban, hogy ő a legjobb, vagy abban, hogy ő mindannyiunk, talán nem túlzás védőszentje, de azt hiszem nem túlzás, hiszen mindezt érezzük. Gondolom érezzük, hogy mi érezzük, kapitány úr. Ő a Gergényi. Ön már nem csupán rendőrkapitány, hanem sztár, mi több első az elsők között, hanem az első. A Gergényi. Vagy ne vegye szalakodásnak, a Péter. A mi Péterünk. Egy közös Péter. Mert Péter sok volt, de a Péter csak egy. Most pedig lássuk, elolvadt-e már Gergényi Péter? Én nem is tudok mit mondani, ön a kapitányok kapitánya. Ki hitte volna, hogy a magyar történelem vérzivatarok századaiban egyszerre csak püspökösként felragyog ön, mint egykor János Pannoni, vagy Egerszegi Krisztina, vagy Pap Laci, aki a nevét Kokóra fiatalította, vagy itt van mindjárt ez a Benedek Szivike, a Mitsu fia, a vizek labdájának zsonglőre, hogy Szerzsás Tamásról ne is beszéljek meg, a Kovács Ágiról. Egyszerűen tönkre megyek ennyi nagy ember láttán. Hogy bírjam én el ezt a nagy terhet? Szőke, Albert, Varga, Rákosi, Fenyvesi, mert ilyen legendás csatásoda volt a Padinak egykoron. Szóval nem bírom.